90-es évek elején csináltam egy installációt a szüleim lakásában található képekről, amik hát nagyon különböző eredetű és minőségű képek voltak, de hát azok voltak azok a objektumok, ami révén a kép fogalmat én megismertem annak idején. Művészeti szempontból ez mondjuk, ami igazából művészetnek számít, az tulajdonképpen csak a Némely Székely Bertalan rajzok, meg egyéb dolgok, aki anyanyágon rokon, illetve volt egy másolat egy ilyen Bőti, tehát Bőti István egy szobráról. Az első komolyan vehető élményem az a Kassák az Izmosok története című könyvéhez tapad, ami így a kezembe került és mély benyomást tett rám. És azt hiszem, hogy azt keltette föl talán az érdeklődésemet először komolyabban. Aztán kamaszkoromban részben a zenén keresztül keveredtem el Szentendrére, a Bizottság Együttes környékére, akiknek a tevékenysége szintén nagyon érdekesnek tűnt akkor számomra, és gyakorlatilag megnyitotta ezt a terepet. Jóval később, tehát évekkel később ismertem meg egy csomó más vonatkozó teljesítményt, tehát például a 60-as évek neoavantgardjához tartozó művészek munkáit, de az első élő impulzusokat a Szentendrétől kaptam. Szakkörökbe jártam, és aztán az érettségi környékén bementem a képzőművészeti akkor főiskolára, a könyvtárba, hogy megnézem a mesterek katalógusait vagy munkáit, és akkor meglepve tapasztaltam, hogy az én érdeklődésemtől teljesen eltérő munkákat csinálnak az akkori professzorok, úgyhogy nem is jelentkeztem a képzőművészeti főiskolára, viszont hát kijártam akkoriban már Szentendrére, tehát informális módon többen így a mestereimé váltak, de ez nem volt formális művészképzés ebből a szempontból. Ha ezt meg kéne határozni, akkor én úgy fogalmaznék, hogy a helyettes szomjazók csoporttal való együttműködésem volt az én akadémiám, vagy ez viccesen hangzik, hogy az akadémiám, mert hát egy nagyon anti-akadémikus társaság volt ez. A csoport magva egyébként Somogyi Győző rajzszak köréből nőtt ki. A Győző tanácsolta nekik, hogy alapítsanak művészcsoportot, mert így könnyebb érvényesülni a nem hivatalos művészeti berkekben. Ugye hát ez a 80-as évek derekán még így volt, hogy nem nagyon lehetett csak úgy. De ez az együtt töltött 7 éve számomra szemléletformáló és a lehetőségek bővítését jelentette mindenféle szempontból, mert olyan műfajokat is kipróbáltam, amit magam miatt, vagy magamtól nem feltétlenül próbáltam volna ki, és ez a közös identitás, tehát ez a sokkal szabadabbá tette a kísérletező kedvet, tehát amíg az ember egyedül kétszer is megfontolja egy-egy művészeti lépés megtételét, addig a csoportban ez sokkal könnyebben és gyorsabban ment. Tehát nagy, tudom én, múzeumi installációt is megcsináltunk, nem tudom, pár nap alatt akár. Tehát, hogy ez egyedül egy fél évet dolgoztam volna, vagy egy évet biztos azon, amit a szomjazókkal egy hét alatt is megcsináltunk. Azóta is hívő vagyok az együttműködésnek, tehát szívesen és viszonylag gyakran dolgozom együtt másokkal. A kontextus foglalkoztat, az a millió, amiben a művészetet előállítják és bemutatják, az a terület foglalkoztat a legjobban, ami érintkezik az élettel. Tehát, hogy jó az, hogyha van egy műnek egy közvetlen referenciája a környezetéhez, tehát ne imitatív legyen, hanem legyenek benne olyan elemek, amik oda kapcsolhatók. Én nem érzem magam egyetlen egy médiumhoz sem közelebb, mint a másikhoz, ez talán a szomjazók iskolának köszönhető. Előszeretettel készítettem a 90-es években installációkat, tehát térben kibontott dolgokat. Tehát az installáció önmagában sem feltétlenül, ugye köthető a szobrászathoz is, de mégsem az, köthető a festészethez, de mégsem az. Tehát igazából valós proporciókkal, dimenziókkal és a térre való reflexiókkal, vagy a helyre való reflexiókkal rendelkező tárgyegyüttesként lehet jellemezni, aminek lehetnek beemelt, tehát készen vett, és lehetnek megcsinált, tehát megmunkált komponensei egyaránt. Ez a térbeli érdeklődés jellemezte a 90-es évek első felét, aztán a 90-es évek második felébe a számítógép is betört a képbe, ami hát egy csomó olyan dolgot tett lehetővé, ami korábban nem tűnt olyan egyszerűnek vagy reálisnak. És akkor a képkészítés felé fordult az érdeklődésem, megtartva a korábbi szálakat is, tehát ez akkor egy ilyen párhuzamos történet alakult ki.
ami aztán egyre inkább kiegészült például a videóval, vagy más technikákkal, de tudom én, a üzenetrögzítő ugyanolyan médium lehet, mint az ecset, tehát nem tartom egyiket sem kizárólagosan fontosnak. Ez végül is mindig a projekt természete diktálja, hogy milyen eszközökhöz érdemes nyúlni. Most röviden ismertetjük a dupla buborék működésével kapcsolatos tudnivalókat. A villámzár megnyilása után haladéktalanul lépjen a fedélzetre. Helyezkedjen kényelembe, élvezze a buborék védelmét. Munkatársunk bevezeti az interfész használatának részleteibe, és segít felhelyezni a fejpántot. A ráhangolódás fázisában a vezérlőegység kontrollmonitorán vizuális formában nyomon követhető a fejpánt szenzorai által mért adatok változása. Ezen impulzusok a test energiagazdaságának indirekt elemei közül valók. Ezek tanulmányozása segítségére lesz a továbbiakban. Ezután válaszol partnert magának a rendelkezésre álló robotok közül. Hát a művészetet egy kutatási területnek tartom, ahol szükségképpen az ember tájékozott a terület addigi eredményeit illetően. Ez mondjuk esetemben sajátosan kombinálódik egy olyan szemlélettel, hogy valahogy mindig a ma művészete érdekelt elsősorban, és a régi dolgok úgy kicsit kevésbé. Tehát sokkal fontosabbnak tartottam kamaszkoromtól fogva a jelenlegi kortárs művészetet megismerni és feltérképezni, és azon keresztül láttam bele aztán egy csomó múltbeli történetbe is. Tehát nem történeti szempontból közelítettem hozzá sohasem.